Itt nyáron is hallani károgást, Talán ez a legszebb. Halványabbak a lombok, az öröm csendesebb. A házak keskenyek, karcsú tornyokkal karistolják az eget, bár homlokzatuk kisé már kopott. Autók helyett fogatok járnak, a kocsisok fején kemény kalap. Vihar idején a lovak a posztócsarnokba futnak. Vasárnap délben a lányok kezében rózsa. Eső után a galambok Krisztus lábához gyűlnek, mécsesekből inni. Valaki hegedül, éjjel is hallom. Ha sétálok, mindig akad egy utca. Ha sétálok, mindig akad egy ház, egy szín, egy varjú, egy dallam, egy tekintet. A Domonkos Kolostor kerengőjén, a félhomályos sarokban hatalmas olajfestmény. Vasárnaponként a Szentmisét követően nagy tisztelettel nézegetem. A képen egy oszlopcsarnokra emlékeztető templom látható, a háttérben az oltárral, s két éppen az úr színe elé járuló kegyes alakkal. Az előtérben pedig három domonkos páter áldogál, fehér habitusán fekete uti köpennyel, s a szó legszorosabb értelmében csupasznyakkal. Ugyanis mindhárman a hónuk alatt tartják a fejüket. Büszkén mondhatni, peckesen állnak, amolyan ráérősen. Szemben láthatólag valami kevéssé bánják, hogy borda magasságból szemlélik a világot. Végnélkül nélkül folyik édes szádból a csend. Lehajtott fejjel, ha térdelsz, egybekulcsolt kézzel, ha ülsz, az áldoztató paphoz, ha lépsz, vég nélkül csorog a szerítség. Vég nélkül állnak az angyalok a stallum, a kórus párkányán. Kezükben lant, hárfa és hegedű, Kezükben kürt, cselló és kottalap, Arcok, mint egy pehely, köntösük lágy, Szájukból vég nélkül folyik a csend. Jobbomon fehér sas, balomon medve ül, Tarkomban szeszlángol, virrasztok lengyelül. Arcom kocsmagőztől, száz őztől márványos, körben lángol Varsó, Főnix város. Izzó házak között állok, derékhadnak, a kopott falakra himnuszok olvadnak. Az én csontom olvad, vértanúkat hallok, Új jászületnek mind a holt téglahalmok. Vállamon gyászlepel, arcomon lengetül, élők holtak között virrasztok lengyelül.